hogy egy ilyen játékban mindig raknak be valamit. Tehát elméletileg 3 nap múlva megint érkezik hozzá valami nagyobb frissítés. Úgyhogy megint jön hozzá. Tehát ezt a részét viszont tök jó látni, és jó, nekem legalábbis jó érzés az, hogy van egy game, amiben időről időre belépek, és megszerzem az újdonságokat. És megcsinálom azt, amit meg lehet, és akkor tudom, hogy az le van tudva. Ezt a részét viszont élvezem, úgyhogy ebből kell kiindulni szerintem. Igen, mindig van content, nem kell, hogy mindig ilyen eszméletlen durva mennyiségű content legyen, mindig van benne valami kevés. Maga a játék összességében én azt mondom, hogy egy tök jó alapot adott a többi dolognak, ami ugye erre épít, vagy ebből táplálkozik, és ebből rakja össze a saját hülyeségeit. Ez viszont nekem nagyon tetszik, és nagyon szimpatikus, mint ahogy ez a Lázáros játék is szerintem tök jó, tehát ez a Lazarus Project, amivel terveim szerint fogunk ma játszani, aztán meglátjuk, hogyha úgy nagyon nem érzem, vagy megcsináljuk a Vampire Survivor-ba a dolgokat, és utána inkább máshoz van kedvünk, akkor az is lehet, hogy dorfromantikozunk, de az is lehet, hogy megyünk és játszunk a Dinkummal. Ami egyébként nagyon rosszul hangzik. Tehát ezt bármikor kimondom, olyan érzésem van, mintha azt mondanám, hogy nem tudom, mit a pöcsömmel játszanék. Vagy na mindegy, érted, tehát hogy kicsit áthallásos, vagy nem tudom, vagy lehet, hogy csak ti vagytok túl perverzek, ugye, és emiatt én is erre gondolok, de hát nem tudom. Na, azt lehet látni, srácok, hogy a collectionben megjelent 3 cucc valami. Hát ebből, ott van, na mindegy, nem tudom, tehát hogy itt megjelent valami, a power-up-ok között nincsen úgymond semmi, és az unlock-oknál hide completed. Úristen, ezt a gombot de jó, hogy beraktátok ide, barátom. Ó, de jó, nagyon szuper. Na, ezt innentől kezdve fixen be lehet nyomni. Find the arcs. Good. Találom kell egy sajtot. Oké. Find the great gospel és defeat the final enemy in the Capella Magna. Hoppáré. Na jó, akkor összegezzük, hogy mi az, amit tudunk. Tehát a Capella Magnába kell menni, ott megölni az end boss-t, vagy valamit. És ezen kívül 2 darab cuccot kell találni. Lehet-e ezt tudni alapból, hogy ezt hol keressük, vagy így random valamelyik pályán? Lehet tudni? Onnan lehet tudni, hogy find the game. Ez egy limit break-et ad, és find the arc bestiary. Ah, oké. Hát én alapvetően úgy gondolnám, hogy a Capella Magnába kell menni. A térképen ott van. Tehát ha már belépek egy gamebe, akkor ott van. Ő miért ilyen sötét színű? Kit szereztünk legutóbb? Volt a Kinder tojásos csávó, arra emlékszem. Ja, izét szereztük legutoljára, ugye? A farkas komát. Pro Angels, nagyon szépen köszönöm a 40-et. Az már kemény. Nagyon szépen köszönöm a támogatást. Neked a fenyőfa kimarad? Hát a fenyőfa az zseniális. Annak nincs movement speedje, tehát ha csak nincs extra movement speeded, az nem mozdul meg. Csak szólok. Ugye a farkast szereztük legutóbb. Fire Shami, köszi a 33-at. Köszönöm. Ja, nézd meg a Thanos. Azt hiszem a farkast szereztük. Tehát Might, Projectile Speed, Duration, Area and Cooldown Changes Every Minute. Hát ez ilyen random változós karakter. Na jó, hát figyeljetek, akkor menjünk a Capella Magnába. Van valami kérésetek, hogy melyik karakterrel menjünk, vagy csak válasszak egyet random? A Crunchy az mit tudott? Vagy a Puki kutya?
Nem akarok megint a halállal menni, mert mindig a halállal csináljuk az újdonságokat. Á, nem, pont ez az a Thanos, pont ez az. Nem a halállal akarok menni, mert az olyan fucking easy minden, hogy ne az legyen, hogy a bejön új content, és mindig csak a halálra rámegyünk, azt jó van, bármit választatok, úgy is meg lesz. Valami mást válasszunk most szerintem. Garlic rán? Hát az meg szart se ér. Válaszunk passzív alapján. 10 szintenként 10% damage-et kap, ez max 50-ig megy föl. Amúgy Antonio egy annyira alapember, és alig használtuk. Mit szóltok hozzá, hogyha menjünk egy ilyen nagyon basic-et? Menjünk egy ilyen hiper basic ránt, ahol Antonio lesz. És akkor alapvetően mondjuk nézzük meg azt, hogy várjál, nem a Moon Glow, hanem a Capella Magna. Nézzünk egy ilyen Capella Magnát, jó? Oké, na, Antonioval fogunk játszani. Tehát alapvetően ugye azzal kell számolni, hogy lesz nekünk ostorunk. Az mindenféleképpen. És valószínűleg akkor azt a kék ostort össze lehetne rakni. Tehát, hogy a brutkó ostor legyen mellé. Ugye akkor a healt lehet fölstuffolni. Mert ugye ez az, ami... Igazából csak az. De nem, itt van még ilyen. Azt mondja, listed weapons gets plus egy amount. Hó! Plusz egy ostor? Amúgy lehetne egy olyan is. Vagy doubles the critical damage. Azért itt vannak, jó, figyelj, legyen a critical damage-es. Itt csináljuk azzal. Jó, critical damage, benne van az ostor, és akkor amellé fogunk gyűjteni magunknak szerintem axot, meg a cross-t is. Jó, ez jó lesz, csináljunk egy ilyet. Olyan régen nyomtuk Antonioval. Azt mondja, hogy... Hát a rune tracer az mondjuk pont nem kéne. Igen, plusz 3-at adott volna a másiknál, igen. Na, várjatok. Beleférne-e a Fire Wand a dologba? A rune tracerre jönne armor. Legyen rune tracer. Na nézzük, ezen a pályán mi van? Jó, az biztos, hogy nem ezen a pályán van a megszerezhető cucc. És ugye megtanultuk, hogy ennek a pályának az a lényege, hogy a pisilős boss megjelenésénél szükségünk van arra, hogy a izé környékén legyek. A nyaklánc környékén, tehát az első, legalsó nyaklánchoz oda megyünk, és ott fogjuk megvárni a pisilő halált. De ezen a pályán én nem csináltam, tehát hogy ezt a pályát én már egyszer megcsináltam, tehát hogy megöltük már rajta az end boss-t, nem? Tehát, hogy... Vagy ez most valami különlegesség lenne, hogy újra meg kell csinálni? Ja, hogy változott a pálya? Aha, az akkor, az így már akkor értem. Na várja, ha változott a pálya, akkor lehet, hogy nincsen pisilős halál. Hol tartok? Na várjál, valahol meg elhagytam egy dobozt.
Az maradt? Jó, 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 a halálok maradtak. Oké, oké. Na nézzük, mit kaptunk? Hát sajnos semmi. Semmi passzívot. Engem az zavar, mert azt a duplikátort azt szerettem volna fölvenni. Az mi volt? Ajaj. Na jó, banoljunk. Banoljuk a... Hát a knife-ot biztos, hogy nem fogom használni ebbe a körbe. Oké, mennyire vagyok attól a... Most középtájt vagyok, tehát még egyen le... Jaj! Még van egyen lentebb egy nyaklánc, és nekünk azt kellene becélozni. Oké, kaptunk egy empty tome-ot, ami mindenféleképpen kell. Tehát az szerintem egyik buildből sem maradhat ki. Az mi volt? Ott mi történt? Mi volt ez a... Valami megváltozott. Gondolom ez a pályának az újdonsága, hogy eltűntek az angyalkák, és de nevérek, meg halál van. Ez most nagyon jól jött, ez a hármas láda. Nagyon jó, megvan egy passzív végre, ami kellett is. Jó, hát most itt fogunk hesszelni ezen a környéken, ameddig nem jön a pislantós halál. Nem, arra a cuccra szükségem van. Az mi? Mi volt az? Láttátok, mi volt ott a... Láttátok, mi történt? Jobb oldalt megjelent valami kéz. Ha jól láttam. Jó, és crosst is szeretnék. Mi a franc volt az? Hát jó, akkor rún. Valami nagyon nem okés. Gondolom valami vámpír lehetett, abból kiindulva, hogy mennyi... Aha, megjött a pislantós halál. Megvárom, míg kicsit följebb jön. És megölöm. Kicsit korábban öltem meg, mint szerettem volna, de mindegy, meghalt, nagyon jó. Tehát ezzel már nem kell foglalkoznom. Öt percnél vagyunk. A következő threshold az 8 perc, srácok. 8 percnél jön a következő, tehát 8 percnél kell egyel följebb mennem, ugye? Elvileg igen. Oké. Okay.
Na végre jönnek a passzívok. Most jobban örülnék neki, hogyha az összes passzívot össze tudnám gyűjteni, mert akkor fölvehetném a duplikátort. Oké, hol van a következő? Hát valahol itt. Valószínűleg egy kanyarral följebb. Igen, ott van, jó. Akkor most itt kell hesszelnünk. Addig, amíg érkezik valami. Mert azt már elfelejtettem, hogy itt mi érkezik. De egyelőre egész jól clearelünk, tehát hogy jó, jó a setup. Oké, azt mondja, hogy ez így jó. Ott megint van egy ilyen chili, vagy nem tudom mi az a fúvóka. Jézusom, mik ezek, amik most jönnek? Ezek a négykezű nők. És botoznak. Hét percnél járunk, és... Csak mondom, hogy ez elég jó. Todd Dot, nagyon szépen köszi a 8. hónapot. Köszi szépen a támogatást. Hát ez most azért sokat dobott szerintem a szintünkön. Egészen pontosan olyan, mintha 5 szintet léptem volna. Na, a VIP az most már 8-as. Elméletileg 20 másodperc múlva valaminek történnie... Csíkes Csitri, egyrészt imádom a nevedet, nagyon-nagyon szépen köszönöm. Te is 5 szintet léptél? Köszi szépen. Figyeljetek, annyi XP van a pályán, hogy nem tudom fölvenni. 758, orientálódjunk erre fele, mert valami jönni fog. Mire kell számítanom most? Mi jön? A Magic Wandra lehet, hogy szükségünk lesz a izéhez, a tómhoz. Mit kéne látnom? Nem jön semmi. Most akkor nem jött? Haló? Akkor nem jött most. Lehet, hogy 10-nél jön? Oké, az armort muszáj fölvenni, hogy a rune tracer alakuljon. És most átalakultak az enemik. Most írhattok. A pink halál a kövi. Oké. Lehet majd 10-nél jön. Oké. Nem baj, nem baj.
Most már legalább van hílelős... Csoda ostorom. Hello, a runtracerem 8-as. Ja, most lett 8-as. Kellene még két passzív, csak nem tudom, milyen passzívom hiányzik, srácok? Melyik passzívot várom még amúgy? Aha, zöld halál halhat? Zöld halálnak halnia kellene a izével? Clover hiányzik, oké. Mindenképp küld át Anna. Ennek halnia kell? Vagy nem ezt várom? Bár mondjuk 10 percnél vagyunk, tehát lehet, hogy ezt vártuk. Bár azt mondjátok, hogy pink halál. Ez meg annyira nem rózsaszín. Tett ki nagyba a játékot? Amúgy szólhattatok volna előbb is, bazd meg. Miért nem szóltatok, hogy kicsibe volt eddig? Vagy lehet, hogy szóltatok, csak nem láttam. Na de ezt a halált meg kellene ölnöm? Arra válaszoljatok gyorsan, mert akkor felszedem azt a cumót. Ezt a halált öljem meg? Vagy nem ezt kell megölnöm? Szóltál, csak nem olvastam. Oké. Az elképzelhető. Volt már ilyen. Így láttuk a csetet. Igen. Na, Arkana. Reméljük szerencséset kapunk. Nagyon jó. A plusz 3 amount, az szerintem jó. Legyen az. Na jó, most megállítom, mert nem tudom, hogy írtátok-e. Megvártad, míg eltűnt ez a halál. Aha. Ja, hát figyelj, van még egy olyan cuccom, tehát kicsinálhatjuk ezzel. Jó, csináljuk ki ezzel, és akkor följebb tudok mozdulni. Jó, megszabadultunk a zöld haláltól. Oké, nincs Clover. Jó, 8-as lett most már ez is. Szóval még mindig hiányzik két passzívom, de mennem kell fölfele, mert ha valami gebasz van, vagy valami megjelenik, akkor föl kell vennem azt a cuccot. És valami olyat mondhatok, hogy ilyen 5 perces sávokba jönnek. Szia, kucsi! Tudom, hogy kírja, hogy minek milyen a párja. Jó. Átalakult a kasza. Vagy hát megkaptuk a kaszát. Akkor menjünk följebb egyel. Ott ilyen kaják vannak, az most minket nem izgat. Hű. Mint hogyha kicsit bedurvult volna a build. Jó, és akkor most itt fogunk hesszelni.
Ja, nem az, hogy lusta vagyok, de hát most minek nézzem meg, hogyha ti is meg tudjátok mondani. Hű! Hú, mennyi minden jött. Spinach. Na most, ha a spinachot összeszedem, akkor össze kellene szedni hozzá a Fire Wandot is nyilvánvalóan. De már csak a damage miatt is kell. Tóm. Jézusom, mennyi XP van. Wand. Spinach. Cross. Nem is tudok mindent összeszedni. Oké, okay, Fire Wand. Tehát akkor megvan az összes fegyverem. Tehát nem fogunk most már akkor ezek szerint csinálni kék. Ott a Clover, nagyon jó. Várj! Megvan az összes passzív, akkor most zakatoljunk le gyorsan, és szedjük föl azt a plusz duplikátort. Hát mint kés a vajon. Még van egy slot? Nincs. Hat-hatba vagyok. Túl mentem? Nem mentem még túl. Fire Wand. Itt van, itt van, itt van. Megjöttem, gyűrűzzél meg, gyere. Nagyon jó. Oké, akkor mostantól kezdve jók vagyunk. Több passzívot nem akarok fölvenni a pályán. Most XP-zünk, és fölfele fogunk tendálni a nyaklánchoz. Itt a rózsaszín halál. Na, őt most föl kell kájtolnunk, akkor a... Őt most fölkájtoljuk szépen. Hova lépek már ennyi szintet, bazd meg? Mi a faszom történik? Mi történik? Jézusom! Hát ez mi volt? Elhagytam egy dobozt. Micsoda, Henkel papa, a Craftopiát? Hát az mikori YouTube videó, te jó ég! Hát még hogyha azt mondtad volna, hogy a Dinkumot nem tudod letenni, mert annyira tetszik, arra még azt mondom, hogy oké, mert az mostani játék. De a Craftopiával mikor játszottam? Ráadásul, amióta én nem játszottam vele, azóta iszonyatos mennyiségű változás lehet a játékba. Nehetek csak közben, nem akarok túl szaladni. Valahol itt van a cucc. Aztán egyel följebb. Igen. Na most meg kell várnom, azt nem is kell várnom már. Hello, viszlát, halál. Oké. Okay. Na, most akkor elméletileg az összes fajta extra bespawnoló dolgot megöltük.
Tehát elméletileg semmi dolgom nincsen, azon kívül, hogy mondjuk fölfele mehetünk felszedni azt a két extra passzívot. Ebbe... Nézzétek! Figyeld! Ebbe az oszlopba van egy tóm, ezt látjátok? Nézd már! Várjál már, itt az összes fegyver föl van sorolva! Itt az oszlopokban vannak cuccok. Wow! Ez csak pályadizájn. Aha. Na jó. De hogy ez jó fönt van. Jó, hetes a kék. Mielőtt azt a kettőt fölveszem, viszont a fegyvereimet át kell alakítani, mert hogyha azokat fölveszem, akkor ugye nagyobb poolból válogat szintlépésnél, és az nekem nem jó. Mert először nyilván a fontosabb dolgokat kellene fejleszteni. Most az, hogy van plusz revive-om, meg mi a másik, ami ott van? Korona, az nem segít. Tizennyolc percnél vagyunk, tehát időben még szerintem jók vagyunk. A damage-ből ítélve amúgy rendben van a szitu. Valahol van egy láda, valahol mutat egy ládát, alattam, aha, tehát ott halt valami. Tud-e bármi is átalakulni? Nem, úgyhogy ildomosabb lenne még akkor itt a láda környékén szintet lépni. Hogy vagy a kék, vagy igazából nyilván a kéknek kellene bejönnie. Úgyhogy rerollolok. Ott is a kék, megvan. Most már tud evolvolni, és most fölvehetjük a ládát. Van egy XP összegyűjtő? Már is nézem, nem láttam. Hol? Ja, itt. Most esett ki valahol, valamikor. Nagyon jó. Legyen Fire Wand. Én nincs erre rollom. Nagyon jó. A Fire Wand maxos. Tehát akkor most, hogyha láda esik valahol, nincs most láda, akkor meg lehet az utolsó evolv, és utána fölvehetném azt a két megmaradt passzívot. Sőt, a két megmaradt passzívot már most is fölvehetem, mert az evolvban nem szól bele. Ugye? Yes, get. Nagyon jó. Megvan minden! Akkor most már csak hesszelünk, és várjuk, hogy az end boss bejöjjön, amit meg kell tudnom ölni. Amúgy lehet, hogy arra kellett volna megtartani az egyik nyakláncot. És megjelenik az endboss, fölveszük a nyakláncot, azt lehet, hogy meg is hal. szeptemberi? Hát azért az már elég régi. Ha azt nézed, hogy minden nap megy oda tartalom. Na, az XP-vel kezdjük, hogy akkor minél több XP-t kapjak, aztán utána a többit maxoljuk. Hoppá, ez az ott már egy nagyobb, az egy boss. Vagy mini boss, vagy tök mindegy, de hogy úgy látja, az kellett nekünk, na gyere.
Milyen minden nap? Nem, azt mondtam, hogy oda megy ki tartalom minden nap, ami igaz. Hát a YouTube-ra minden nap megy ki tartalom. Úgyhogy ez most nem jött be. Beszoktad. Meg gonoszkodni akartál, meg bele akartál kötni. Hát ez nem jött be, kicsi kucsi. Ugye, hogy ugye, amikor az a bizonyos fagylalt visszanyal? Ugye, hogy ugye? Jó, eddig amúgy, ha azt nézem, semmi túlságosan izgalmas nem történt a pályán. Mondjuk ezt gondolom abból is adódik, hogy jó buildeket rakunk össze. Például ezen a pályán most nem is lett volna lehetőségünk összerakni a különleges fegyvert. Tehát nem volt gyűrű, illetve nem volt izé sem a pályán. Hoppá, ez mi? Level up? Ki lehet választani, hogy innentől kezdve ne kelljen szintlépéseknél nyomkodnom? Azt mondja, adds 25 to your coins total, always picked for the rest of the run. Jó van! De jó! Na ez is például egy ilyen quality of life change. Na ez is például egy tök jó dolog. Na nézzük, milyen arkanát kapunk a végére. Ezzel nem kell, ez nem kell. Végül is ehhez van két fegyverem is, ami jó. Ehhez pedig semmi. Legyen ez! Listed weapons have a chance to freeze. Tök jó. Hiszen van ebből. Na jó, lesz ez, jó lesz ez. Tudok fagyasztgatni. Még jobb lett volna, hogyha a... Mondjuk, mit tudom én, melyiket kapjuk a... Erre a krites, meg az amountos megvan. Végül is. Végül is nem is tudom, hogy mi lett volna jobb. A végén nincs életem, akkor beszívtam. Hát, hogyha a végén nincs életem, akkor szerintem nem a szintlépéssel híleled föl magad. Mi az, hogy nem csak arra a fegyverekre szól a passzív? Hát oda volt írva, hogy listed weapons have a chance to freeze. Nem értem, hogy akkor miért nem. Igen, tőle nagyon jó build lett. Öregnek érzem magam. Nem is jönnek közel. 50 hónappal a... Nagyon szépen köszönöm. Figyelj, volt már 50 hónap hosszúságú párkapcsolatod? Az 50 még gombócból is sok, meg centiből is. Családommal már 252 hónapja tart. Jó, de az nem számít. Bár mondjuk, hogyha nálatok a családoddal van párkapcsolatod. Jó, én nem ítélek el sem, hogy láttunk már falun csúnya dolgokat.
Lehet, hogy háreme van, igen. Az, az lehet. Na, 24 percnél vagyunk. Igazából azért nem veszem fel azt az XP összeszívót, mert majd fölveszem akkor, amikor... gondolom, amikor vége van. És akkor lépünk egyszerre sok szintet. Addig meg csak gyűlik az XP a pályán. Most igazából máson nem változtat a dolog. Damage-em nem lesz több. Az asszonnyal 101 hónapja vagytok együtt. Az kemény. Az, az szép. Gratulálok. A ládát se veszem fel addig? Hát de most mi lehet abban a ládában? Ú, most jön ez a kezes lábas valami. Tessék, ezt felveszem. De hát ebbe is már csak pénz lehet. Szerintem abban a ládában is csak pénz van, nem? Igen, a karthaigálás az Terraria. Szóval úgy hiányzik nekem az a játék, srácok. Annyira, annyira szeretem azt a játékot. Tökre örülnék neki, hogyha kijönne Terraria 2, vagy valami. Én annyira szívesen játszanék vele megint streamen. Tökre, tökre szeretem az összes mechanikát, ami benne van, a buildeket, az, hogy ott építgeted a kis bázist, a boss harcot. Egyszerűen minden, én minden részét imádom a Terrariának. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de az engem mindig is nagyon kikapcsolt. Imádtam vele játszani. Az egy nagyon zseniális játék. Van egy csomó mod is hozzá, igen, csak valahogy úgy éreztem, amikor a modolt Terrariával játszottunk, ugye az alap nagy ismert modokról beszélek most, ami iszonytató mennyiségű kontentet rak bele pluszba, hogy az meg már valahogy annyira nem hozta azt a feelinget, mint a Vanilla Terraria, amikor először játszottam végig. Nem tudom, lehet, hogy csak én vagyok ezzel így, de nekem már nem ugyanaz a feeling volt. De én nagyon szeretném azt látni, hogy mondjuk... Nem tudom, hogy ott mi a terv. Arról tudtok valamit? Mondjuk, hogyha már így elkezdtünk beszélgetni a Terrariáról. Tehát arról tudunk valamit, hogy a Terrariánál van tervbe esetleg az, hogy Terraria 2 kijöjjön? Vagy csak így a fan club, vagy hát a fan base csinál modokat? Mert nem tudom, hogy ott mi a hivatalos álláspont. Streamen dögunalom szerény véleménye szerint? Szerintem nem. Én a streamen is szerettem nagyon nézni. Admirál Baró játszott vele sokat. Én őt nagyon kedvelem, jó. Egyrészt jó játékokkal játszik. Csomószor látok nála olyat, amit utána én is ki akarok próbálni. És én nem tartottam unalmasnak egyáltalán. De mondjuk ez lehet, hogy azért van, mert én ugye azt a játékot szeretem. Elvileg a simát csinálják, fejlesztik, de ritkán, aha. Tehát akkor nincsen, valószínűleg nincsen tervbe Terraria 2. Ez szomorú. Jó, mondjuk lehet, hogy nem baj, mert hogyha meg a kettő rosszul sikerülne, és nem élveznék az emberek, akkor az meg egy ilyen tök nagy csalódás lenne a Terraria fanoknak, hogy nem jött össze. Mi újat tudnának hozni vele? Én nem azt mondom, hogy újat kéne belehozni. Hanem mondjuk továbbfejleszteni. Tehát most gondolok itt egy ilyenre, hogy mondjuk a Terraria 2 az egy kicsivel másabb grafikájú lenne, tehát mondjuk már egy
nem annyira pixeles, de azért tartsa meg a pixelességét, de abban is vannak fokozatok azért nyilván. Meg ugyanúgy, ahogy a, hát ha belegondolsz, a modok által iszonyat mennyiségű új item jön, és abban nagyon sok újdonság van. Meg új bosszok. Tehát simán ki lehetne találni új bosszokat, csak mondjuk Terraria 2-ként, és nem modolt verzióval. Na figyeljetek, jön az endboss, úgyhogy én ezt most itt felcsípem. Szétdurran a karakter, annyi ízét kaptam most. Pénzt láttátok, hogy poppolt föl? És nem kellett kiválasztanom, mert fölvettem azt, hogy innentől kezdve mindegyik pénz legyen. Na, és innen egy kicsit kijebb megyünk. Mert valami end boss jön, és lehet, hogy nagyobb hely kellene a rohangálásra. Szeretném megjegyezni, hogy ezek nem halnak meg? Két másodperc. Jó. Oké. Oké, valami történik. Tudok mozogni. A pálya eltűnt, de nem látok mi... Hű. Na ez boss fight, barátom! Na végre valami! Úristen! Na jó, ez full 4-20. Én nem tudom, hogy... Ne, bazd meg, szédülök. Ne, ez de rossz! Várj, ez nagyon rossz! Ne, komolyan szédülök! Fú, rohagy meg! Ú, de rossz! Bazd meg, hányni fogok. Kajak, hányni fogok. Fú, de rossz. Ezt a kurva. Mondjuk az, hogy boss fight, az tetszik. Hű, de ez nagyon nem. Engem is alig láttok? Ja, akkor nektek sokkal jobb, higgyétek el. Ez jobb, hogy nem látjátok, mert forog úramutató járásával megegyezően az egész. Hú, geci, éme. Most viccen ki, azt hiszitek, hogy poénkodok, de nem. Tehát ez tényleg émeítő. Permanently allows to level up weapons beyond their limit. Can be enabled in stage selection. Tehát akkor most már lehet olyat csinálni, hogy pluszosak legyenek a... Fú, de várjál, még mindig szédülök. Kajak, hány ingerem lett egyébként a végére? Fú, ez nagyon nem volt jó. Na, de akkor az első rán, az sikeres. És megszereztük az itemet. Még van egy item, és ráadásul... Ja, az az utolsó achievement, ami kell. Hogy egy item. Na, mi sebzett a legtöbbet?
A legtöbbet a kasza sebezte. 12 millióval. Oké. Okay. Fú, basszus, ez nagyon nem esett jól. Jó, és Power Up az nem jött pluszba. A Collectionnél egy hiányzik, és az Unlockból csak ez az Ars Gouda van. Tehát a diary le kell menni. Oké. Okay. Akkor még egy extra kérdés, srácok. Most ez tök jó volt ez a Run Antonioval, ennek örülök. Van-e hidden achievement? Mi volt benne rossz? Igen, az, hogy folyamatosan forgott, nem volt ugye úgymond pálya, csak maga az egész forgott, meg mellette ugye süvítettek jobbra, balra, meg keresztbe azok a szarok. Nekem így ezt nézve nagyon-nagyon kellemetlen volt. Karácsonyfával? Nem, karácsonyfa az nem. A kaszás az megvan, igen. De nem akarok azzal menni, mert az ilyen full cheese. Valami mással menjünk. Duration and speed-je van 40%. Mivel mentem régen? Neked Pugnala a kedvenc? Az a pisztolyos, igen. Jó, menjünk egyet Pugnalával. Aha, és akkor itt van, hogy a limit break-et bekapcsolhatom majd. Jó. Akkor nyomjunk diary plantet, nyomjuk be a limit break-et, és akkor mehet. Na nézzük. Új kártya. Azt mondja, Halt XP gain. XP gems turn into exploding projectiles. All treasures contains at least 3 items. Az jó nagy szopató. Ez buffolja, három bounce-t kapnak a pisztolyok, ez ugye fagyaszt a pisztoly, ez plusz egy amount, kezdjünk most ezzel. Jó, mit kell felszednem? A zöld irányába kell mennem, gondolom. Oké, okay, mim lesz. Mondjuk tegyük fel, lesz ugye pisztolyom. Legyen Bibliám. Most legyen egy kicsit más, mint az előbb volt, azért nem az axot választottam. Jó, leszánkázunk rögtön akkor oda a... Fú, a könyvhöz. Ha nincs közel. Itt majd lesz egy XP összeszívó. Lightning, oké, okay, jöhet, az nem volt az előbb. Ebből a szempontból azért lett volna jó a halállal jönni, mert azzal meg leszánkázok gyorsan.